Mint ismert, a Heves megyei bíróság április 13-án rendelte el az adósságrendezési eljárást a megyei önkormányzat ellen egy budapesti Kft. Kezdeményezésére, miután a megye nem tudott kifizetni egy 280 milliós követelést. Az 1996-os adósságrendezésről szóló törvény értelmében az eljárás ideje alatt csak a legszükségesebb működési kiadásokat finanszírozhatja a megye. A törvény fogyatékossága, hogy nem rendelkezik a megkezdett, illetve tervezett uniós beruházások sorsáról, ezért a Fidesz módosító javaslat benyújtásával orvosolná a problémát. Jelenleg egy joghézag van, nem szabályozza a jelenlegi jog ezt a kérdést, hiszen 96-ban nem voltak még Európai Uniós fejlesztések, még belátható időtávon belül sem. Ezért van szükség a törvénynek az aktualizálására, és nagyon örülök annak, hogy Habis László képviselő úrral sikerült megállapodni abban, hogy ez a törvénymódosítás pozitív hatással legyen így a megyei fejlesztésekre, és ezek biztonságba kerüljenek. A módosító javaslatot várhatóan 1-2 héten belül nyújtja be Habis László önkormányzati képviselő a parlamentnek, amelynek elfogadását követően megkezdődhet az Egri Kórház 5,5 milliárd forintos rekonstrukciója és az Egri vár csaknem 2 milliárd forint értékű turisztikai fejlesztése.